A Párkapcsolat művészete című interaktív előadáson a terapeuta házaspár szándéka az volt, hogy segítsék a hallgatókat az összefüggések, a problémák megértésében, a boldog párkapcsolatok kialakításához vezető út megismerésében. Mi egy olyan pár vagyunk, akik, hogy úgy mondjam, kicsit ilyen szakmai oldalról is közelítjük meg ezt a témát, hiszen én terapeutaként dolgozom, az intimitás témájával foglalkozom, a férjem pedig pszichoterapeuta. Ezt ismerjük, tehát nagyon sokan vannak, akik szakavatottként, egy módszer biztos tudóikként állnak elő és mondanak térképeket, meg tippeket egyes témában. Szerintem a mi érdekességünk, tehát a mi mondani valónk érdekessége az pont abban rejlik, hogy közben mi pár is vagyunk, közben mi férj és feleség is vagyunk, közben mi édesanyák és édesapák is vagyunk, és magunk is járjuk ennek a párkapcsolat ösvénynek az útját a maga kihívásaival, a maga buktatóival és a maga fennsíkjaival, ezeket ismerjük, és hogy ez egy folyamatosan változó és állandóan mozgásban lévő történet. Szeretnénk bevonni a közönséget az együttgondolkodásba, az együttbeszélgetésbe. Kíváncsiak vagyunk, hogy a közönség hogyan gondolkodik ezekről a kérdésekről. Arra is kíváncsiak vagyunk, hogy hogyan fogadják a mi felvetéseinket, tehát ebben az értelemben interaktív. Ha elég kíváncsiak vagyunk, hogyha elég éberek vagyunk, hogyha halandóak vagyunk kockáztatni, és kicsit kilépni a komfortzónánkból, akár a gondolkodás szintjén, tehát nem feltétlenül belemenősen, hogy ki is próbáljunk dolgokat, de már a gondolatok szintjén megengedni bizonyos ösvényeknek, vagy utaknak a lehetőségét, ez már egy óriási dolog, és ebben az értelemben már jártasság, szerintem. Ebben a rohanó világban még inkább megmutatkozik, hogy mi is az, ami igazán fontos az életünkben, a párkapcsolatunkban. Kevésbé tudjuk, hogy úgy mondjam, bekábítani magunkat, vagy elhitetni magunkat arról, hogy ez vagy az fontosabb, vagy ennek a hajhászása, vagy ennek a mindenáról való megszerzése és birtoklása fontos, illetve hát talán felfedezzük, hogy ezek csak ideig, óráig való örömöt, vagy kielégülést tudnak adni. Beszélnünk kell a problémákról, az intimitásról, az egymásra találás és a megtartás folyamatáról, mondta dr. Buda László, pszichiáter. Sem a lelki, sem a testi kapcsolat nem tekinthető tabu témának, különben nem tudjuk megfelelően kezelni őket. Meg lehet-e tanítani egyáltalán az embereket arra, hogy boldog párkapcsolatban éljenek? Lehet, hogy a kérdést úgy tenném fel inkább, hogy érdemes-e tanítani. Ki az, aki arra teszi fel az életét, hogy más embereket boldogságra tanítson. Nálunk a pszichószakmában van egy ilyen kihívás, hogy vajon akik hozzánk fordulnak, meg tudnak-e tanulni boldogabbak lenni, meg tudnak-e tanulni önerőből kilábalni a nehézségeikből, és valahogy egy harmonikusabb életet élni, és ehhez az egyik legjobb gyakorló terep tényleg a párkapcsolat. És a párkapcsolatnak egy kis leképeződése a terápiás kapcsolat is, tehát ott fölépítünk valami intim, valami bensőséges kapcsolatot annak érdekében, hogy megjárjuk egy kicsit a mélységeit, hogy pontosan hogyan kapcsolódik a másik emberhez az, aki eljön terápiába. Ez egy modellje lesz annak is, ahogyan a saját párkapcsolatát megéli, vagy nem éli meg éppen. Úgyhogy az én praxisomban extrém ritka, hogy valaki eljöjjön, és ugyanakkor a párkapcsolata tökéletesen rendben legyen. Tehát szinte garantált, hogy aki az életében valamilyen szinten vagy régióban valamilyen problémát észlel, az a párkapcsolati működésében tükröződni fog. És az a képességünk, hogy a partnerünkben meglássuk a tanító mesterünket, a tükörképünket, meglássuk azt a valakit, aki segítségünkre van, hogy fölismerjünk fontos dolgokat magunkban, ez egyáltalán nem kézenfekvő. Még a saját tapasztalatom is azt mutatja, hogy időről időre képtelen vagyok észrevenni ezt a tükröt. És olyankor, amikor ezt figyelmen kívül hagyom, és megpróbálok valamilyen projekcióban, vetítésben gondolkodni, és negatívumokat a másik személyére, vagy a tulajdonságaira, vagy a működésére vetíteni, sose jövök jól ki belőle. De ez egy végtelen hosszú kör, és sajnálatos, hogy tényleg úgy tűnik
nehéz erre fölébredni. Évtizedeket el lehet tölteni egy párkapcsolatban úgy, hogy az ember abban gondolkozik, hogy mi nem stimmel a másikkal, vagy hogy mit kéne a másiknak változtatni ahhoz, hogy én boldogabb legyek, ami egy teljességgel működésképtelen stratégia. És mennyire hatékony ez a terápiás módszer? Tehát mi a tapasztalat a visszajelzésekből, hogy az emberek ezt magukévá tudják tenni, tudják alkalmazni, sőt nem csak, hogy tudják alkalmazni, ezt folyamatosan tudni kellene alkalmazni, hiszen ez nem egy tolig ideig terjed, hanem azt utána az életük hátralévő részében valahogy alkalmazni kellene, hogy megy ez, sikerül? Igen, szerintem sikerül, mert ez főleg a valamire való ráébredés kérdése. Nem is annyira az, hogy valaki nap, mint nap erősen gyakorol-e valamit csinálni, hanem az, hogy megérzi ezeket az alaptörvényeket, amik a kapcsolatok rendszerében megmozdulnak, és megérzi ezt a tükröződés elméletet, megérzi azt, hogy a világ és azon belül az ő kapcsolata nem az ő ellensége, hogy bármi, ami történik, az a javára válhat. Ugye ezt egy normál, már bejáratódott, már beidegződött kapcsolatban néha elég nehéz felfedezni. Sokszor ezért is van az, hogy az intimitás terápia, vagy a pszichoterápia közegében ébred rá valaki arra, hogy miről is szól egy mélyebb szinten valakivel kapcsolatban lenni. És amikor ez megtörténik, azt vesz észre, hogy a párkapcsolata is, a munkai kapcsolata is, a gyerekeivel való kapcsolata is valahogy gyengédebbé, szeretettel átítatottabbá, figyelmesebbé és boldogabbá válik. És ez megmarad, ha csak nem dolgozik sokat azon, hogy visszasüllyessze magát az eredeti szintre. És az intimitás terápia, az pontosan mit jelent? Azt hogy kell elképzelni? Azt jelenti, hogy a fő fókusz, a fő témája a terápiának az, hogy hogyan képes valaki az intimitást megélni közeli kapcsolataiban, különös tekintettel valamilyen párkapcsolatra. Tehát akár van valakije, akár nincs valakije éppen most, az a képessége, hogy hogyan bánik ezzel a lehetőséggel, ez egy adott szinten van, amivel általában elégedetlenek azok, akik intimitás terápiát választanak. Akár a szexualitás, a szerelmi élet, vagy a társas kapcsolat gyakorlati aspektusaiban van valami elakadás, egy nagyon jó fókuszált terápiás lehetőséget ad, hogy pontosan ezzel azt mondhatnám, hogy az egyik legközpontibb témával tényleg erre irányultan lehessen foglalkozni és dolgozni. Az ember azt gondolná, hogy főképp nőket érdekli ez a probléma, vagy párokat. Mi a tapasztalat, hogy a férfiak milyen arányban, a férfiak is jelentkeznek egyáltalán? Kevésbé gyakran jelentkeznek, és ezt úgy mondanám, hogy kevésbé van igényük rá, de szükségük meg még nagyobb lenne. Tehát valahogy ott van egy kis hiány, hogy kevesebben ismerik föl, férfiak sokkal többet szenvednek csöndesen, vagy ellenkezőleg válnak túlságosan agresszívé vagy irányítóvá egy kapcsolatban, miközben összességében mégsem boldogok, mégsem elégedettek, mégis ilyen hiányérzettel vannak tele. Nők valahogy érzékenyebbre vannak kalibrálva, hamarabb jutnak el oda, hogy valami a kapcsolatban, valami az érzelmekkel, valami a szexszel, valami ezzel-azzal nem stimmel, és talán egy picit bátrabban is kommunikálnak erről, tehát férfiak nem vagyunk hozzászokva ezt, hogy erről beszélgessünk, más témáink vannak, és így tovább. Ha csak megnézzünk egy női, meg egy férfi baráti társaságot, hogy miről beszélnek, már egyértelmű, hogy hát két teljesen különböző világ, tehát férfiaknál műszaki témák, meg egyebek, hölgyeknél meg gyakorlatilag ott spontán előkerülnek, hogy ki hogy van a baráti kapcsolataival, szerelmeivel, szeretőivel, és így tovább.